Gellei Verus vagyok, és Mária Magdolnát játszom a darabban. Szerintem Mária Magdolna karaktere amúgy nagyon nehéz, olyan szempontból, hogy nagyon megosztó, és akár, hogyha hallasz róla mindenféle történeteket, meg az egész történelemben, meg kultúrában, ő egy nagyon vegyes nőszemély, és emiatt nekem nehéz belehelyezkedni, mert van egy csomó negatív tulajdonsága, vagy hát él egy bűnös életet, meg így el akarja csábítani Jézust, de ugyanakkor meg egy hatalmas hit van benne, és van egy ilyen fordulás, egy fordulópont, és onnantól kezdve viszont szerintem ő a legmegbízhatóbb, meg leghűségesebb követővé válik tulajdonképpen. Úgyhogy ez a kettősség, ez nehéz színészileg, meg nekem is emberileg, hogy mind a kettőnek kell lenni, és nem lehetek csak a jó. Úgyhogy ez nehéz. Amikor ott van Marci és Gábor, velük viszonylag sok jelenetben vagyok így együtt, akkor amikor ők énekelnek, érdekes módon annak hatására én nagyon bele tudok helyezkedni. Amikor én éneklek, akkor még inkább koncentrálok így a saját dolgaimra, de így általuk nagyon húsba vágóan így meg lehet érezni szerintem, hogy mit érezhet az ő karakterük, ezáltal mit érez az enyém. Úgy érzem, hogy így ezt a történetet mindenki ismeri, mindenki hallott már róla, de így, hogy benne vagyunk, így muszáj újra átrágni magadat rajta, és muszáj kicsit minden szereplő szempontjából megvizsgálni az eseményeket, meg azt, hogy ez mennyire mai tud lenni, akár lefordítva egy csomó minden 21. századi dologra, hogy mennyire meg tudunk vetni egy adott eszmét, vagy egy konkrét embert, hogy mennyire tudunk menni a néppel, hogyha éppen az a népszerű, hogy mennyire gyávák tudunk lenni, amikor ki kéne állni valamiért. És ezek szerintem nagyon ilyen hátborzongató, így újra megélni ezt belülről, úgy, hogy most már itt el is kell játszanunk, tehát muszáj belegondolnom. Nekem a kedvenc jelenetem így a nyitány, amivel kezdünk, mert nagyon tetszik zeneileg is, hogy nagyon dinamikus, mindenféle zenei téma föl van vetítve benne, ami később lesz, és minden karakternek van egy kis highlightja, és nagyon tetszik, ahogy ezt Balázs megjelenítette, úgyhogy szerintem az nagyon ütős kezdés lesz. Azt kell tudni, hogy Balázs és én nagyon sok évig nagyon közel laktunk egymáshoz, úgyhogy jó sokat jártunk együtt haza. Úgyhogy az ilyen hazautak során a villamoson mesélt nekem az egész szupersztárról, meg így a vízióiról, és egy ilyen ominózus villamos úton kért fel, hogy legyek Mária Magdolna. Még valamikor 2 évvel ezelőtt, amikor ez indult. Azt gondoltam, hogy sokkal könnyebb lesz egyszerre énekelni, szöveget mondani, színészkedni és táncolni, és ez nem így van. Úgyhogy azt hiszem, hogy még abból adódnak nekem kihívások, hogy ezt mind egyszerre műveljem, és egyszerre legyen jó. Úgyhogy itt még így lyukakat foltozgatunk a próba folyamatban, de alakul. Vegyesen nem izgulok még. Azt érzem, hogy tök jó, hogy még van időnk, de ezt most már nagyon jól kell használni, ezt a maradék időt. Úgyhogy rá kell pörögni, de pont most énekpróbáról jöttem, úgyhogy ott tudtunk haladni, és ilyenkor mindig azt érzem, hogy amúgy már sokkal gyorsabban helyezkedem bele. Úgyhogy várom nagyon. És hát tavasz lesz, úgyhogy az biztos, hogy jó lesz.